Modor Tibor. Most küldi befelé. Bracskónak kapásra. Jó lövés, gól! Bracskó Mihály, te mekkora gól, te atya úristen! 25-szörös magyar válogatott labdarúgó, a Békés Csabai Bajusz Brigád felejthetetlen alakja, az MTK elleni 1997-es bombagól győri szerzője, Bracskó Mihály. A végegyházi születésű játékos 2007 óta Békés Csabán él, és eredeti szakmájának megfelelően hentesként dolgozik. Miután Békés Csabára visszakerültem 2007-ben, akkor jött ez a lehetőség, hogy találkoztam régi címborámmal, és hát mondtam, hogy nincs munkám, most kerültünk vissza, és akkor mondta, hogy van neki lehetősége, van egy hentes boltja, hogyha gondolom, akkor próbáljuk meg, hogy hát ha lesz munkám is, meg majd utána kialakul a helyzet, hogy mit tudom tovább csinálni. És hát azóta itt maradtam, és megtaláltam ugye a számításomat, de azóta egy hentesként dolgozom. Olyan szerencsés edzők, aki egy gyerekkori barátom, aki volt, vagy aki volt barátom, az a Végegyház Egyesén és az elnök, és így a Igris Mihálynak hívják, és így együtt elég sokat utazunk is, mint a meccsekre, meg hát nyilván itt főnökénként sűrűn találkozunk, meg a boltnak a dolgait intézzük. És itt a munkámhoz tartozik, úgy kezdünk, hogy itt a sertést félbe kapjuk, ketté hasítva, és itt mi szedjük szét őket, és rakjuk össze éttermekre, meg milyen megrendelések vannak, azokat összeállítjuk, és utána a kiszállított meg viszik ki. És itt utána a csontozás, itt, ami folyamatosan ami van meg. Közben, hogyha a pultban sokan vannak, akkor, vagy többen vannak, vagy több bevő van, akkor nyilván én is kijövök, és itt is kiszolgálok a embereket. Falujában, a Békés megyei Végegyházán gyermekkorában nem volt csapat. Így az 1968-as születésű fiatalember a szomszédos mezőkovácsházán kezdte a pályafutását. A szülői házba mindig örömmel tér vissza édesapjához, Bracskó Misi bácsihoz és édesanyjához, Annuska nénihez. Misi labdarúgása ott kezdődött, először is a figyelmezéssel. Mert túlságosan vitte a labdarúgást. Jó megverte, mert sokat fotballozott, aztán még többet járt. És innen indult neki el a fotball karrierje. Az első megveréstől. Ízi kell a lába szárát, mert rosszul tanult. És aztán elindult a tanulás is a fotballal együtt. Ilyen gyerek volt ő. Mikor jó, kikapott a lába szára Ízikkel, azt mondtam neki, hogy hadd abba tét ezt a fotballozást a pályán, mert ebből egy soha nem lesz válogatott labdarúgó. És begyütt, válogatott labdarúgó lett, és akkor fejemre mondta, hogy na apu, ugye mondtam én, hogy leszek én még válogatott labdarúgó. Hát így neki is igaza lett egyszer az életbe. Nagyon jó gyerek volt, szófogadó volt, nem volt vele probléma. Mindig megcsinálta, amit rábíztunk, tehát örültünk neki, büszke voltunk rá, mikor elérte ezt az eredményeket, és ismertek a faluba, és csak mindig a jót tudták róla mondani. 35 év után indult újra a futballélet az 1400 lelkes Végegyházán. A megyei harmadosztályban szereplő egyesület csapatkapitánya és legfőbb játékosa a Békés Csaba és a Győr korábbi jeles hátvédje, elnöke pedig Bracskó Mihály gyerekkori barátja Igric Mihály. A két Soprony ellen igazi megyei rangadóra volt kilátás. A kisfalukban ez hatalmas dolog, hogy hétvégére össze tudjuk rángatni a csapat, vagy a szurkolókat, az embereket. A csapatról a fiúk lelke, úgy látom, hogy lelkesek, odafigyelnek, próbálnak koncentrálni a mérkőzésre, és nyilván mindenki abban bízik, hogy a három pontot itt tudjuk szerezni, vagy ma tartani. A fiúknak a felkészülését Szabó Józsi zömejében ő csinálja, edzéseket ő tartja nekik, és ő vele kommunikálunk, hogy ki milyen erőben van, ki milyen állapotban van, ki hogy tud felkészülni a mérkőzésre, és akkor közösen megbeszéljük, hogy melyik lenne az ideális kezdő 11, és akkor itt a meccsről kiirdetjük a csapatot, és utána jövünk és nyerjük a meccset. A korom miatt egy kicsit a társaságból kimagaslok, de a játékommal szeretnék annyit azért a rutin megoldani, hogy a fiúknak tudjak sokat segíteni, és hogy biztatni őket, biztatni, helyrehozni a hibáikat, és mondani nekik, hogy
mit hogyan kéne csinálni, és bízok, az zömbön meg is fogadják. Racskó Mihánnyal együtt játszani, ez egy csodálatos dolog, mert fel lehet ránézni. Motiválja az embert, a tudása, minden. Csak tanulni lehet kevesebb. Jó ember, szimpatikus, közvetlen, attól függetlenül, hogy milyen nagy ember velünk szemben, ugyanolyan egyszerűen viselkedik, mint más ember. Szeretnénk majd Misivel úgy átadni majd az utánunk lévő fiataloknak az egyesületet, hogy már egy jól működő, az osztálynak megfelelő színvonalon működő egyesületet hagyjunk hátra. Együtt nőttünk föl itt a pályán, együtt gyerekeskedtünk. Rendszeresen a szabadidőnket itt töltöttük a pályán, ugye itt fociztunk itt nagyon sok pálya környékbeli gyerekekkel együtt. Amit mondhatunk, hogy nekünk ez volt a grundunk, ugye, mivel ugye itt falun azért nem nagyon vannak ilyen városi grundok, tehát mi az időnk nagy részét itt töltöttük a labdarúgó pályán. Egy gólt rúgunk, és lőjük kapuját. Lőjük kapuját. Törjön már meg, gyerekek, lőjük kapuját. Lőjük kapuját. Lőjük kapuját. Lőjük kapuját. Lőjük kapuját. Sokkal határozottabban kell, jó? Fiók, más előre. Gyerünk. Jól működik, 2-3. Nálunk általában vasárnap délután van a meccs. Mi egész vasárnap az én családomnak, tehát a feleségemnek, édesapámnak, mindenkinek ez vasárnap rámegy. És én mit mondjak? Örülünk neki, hogy egy 25-ös labdarúgó válogatott van Békéházán, aki itt játszik mi nálunk. És tehát mi ezt csak sportszeretetből csináljuk. Mert mi azért egy fillért nem kapunk senkitől, meg nem is kívánunk el senkitől semmit. Csak még Magyarországon legalább egy olyan 500 ember, én azt mondom, hogy lenne olyan, mint mink, akik ezt megcsinálják. Veszélyünk nincsen! Hey, Mori! Mi a pot? Jaj, te hülye vagy, mint a föld, te! Sajnálom, vereséget szenvedtünk. Egész a másfél időben helyzeteink voltak, lehetőségek, amit kihagytunk, és ez megbosszulta magát. És így egy nullás vereséget szenvedtünk. Két egyenrang, ellencsapat, mind a kettő egyformán játszott, egy kapás lövés döntött el a meccset. A nézősereg rettenetesen izgult, egy győzelemé vagy egy döntetlené, tehát nem sikerült ez lámba nekünk. Majd a jövő héten.